Sziasztok, köszönöm a kedves nézőket, én Mutkiszök, és itt lennénk egy következő kihívás videóval, ami szerintem bár mindenkinek a számára ismert, tehát a Bírd kinevetés nélkül kihívás. Igen, én választottam a sok videó közül egyet, tehát akkor 10 perces videóról lesz szó, tehát akkor kezdjünk is neki, ne húzzuk az időt. Igen, tényleg, bocsánat, hogy mondtam, de én már mondtam nektek, hogy most, hogy így elkezdődött a suli, így hetente lesznek videók, de ennek ellenére azért én megpróbálom betartani a heti 2-3 videót. Tehát ma biztos fogtok látni egy videót, holnap talán már 2 is, ma azt hiszem ma szombat van, és szombaton veszem a videót, szombaton is fog felkerülni, tehát akkor tényleg most ne húzzam az időt, akkor lássuk is neki. Oké, a hangot most felveszem, az intro nem érdekel. Oké, de ez most mi? Hát igen, így van a valóságban is. Amelyik erősnek képzeli magát, az... Az ki is kap. Jaj. Ez elképzelhetem, milyen rossz érzés lehet. A másik szaladt, és a másik meg ordította utána, hogy ez csak egy ilyen prank, nem jut eszembe most nem magyarul. Try me, bitch. Say here my phone real quick. What the fuck? Szemérted. Jó. És jaj, ez azért durva, hogy ilyen történjen. Megszorítja. Ezt láttam. Nem tudom, hol de láttam. He struggles to lift the weight, but I got watermelon to keep him in shape. This is glorious! Y'all thought I had a watermelon instead, but I got a team of pumpkin heads. This is hot chili! She showers with Pantene, but I got watermelon to keep me clean. Nem, ezt nem temedik, de most na jó, szerintem már veszítettem a videó elejétől, hogy Bírd kinevetés nélkül. De most komolyan, ez mi? De ez mi? Hát komolyan. He struggles to get the ladies, but dating the breeze in my watermelon Mercedes. This is the most beautiful day! They got helmets on De ennek most mi baja van, hogy így? Ezt láttam. Szegény fiú. Azt hiszem, egy kicsit így hátam bőlök, hogy nem legyen semmi baj. Ezt nem hallom. Mi van a hangszóromban? Miért halk? Not that scary. És beállít. Jaj. Who's your daddy? You're not my dad! Jaj, ezt tudom. És oda megy a másik, és issza a vizet. És a másik hallgatja közben a zenét. Ez mi? She's a beast! I call her mama. Nem tudom, valamiért nem hallom jól. És szerintem ti túl hangosan fogjátok hallani ezt, és én meg nem tudom miért nem hallom jól. Why are you so tired? I've been hooping all day. Grandma, you don't play basketball. Ball is life. Me up on the track, I swear that you'll see the best. Hey yo, my name is Eric Dunn, and my pussy is wet. Wait, bro, Mi? I didn't know anything, I just gave up. Na jó, várj, tehát állj meg, tehát várj, tehát nagy büszkén megy, oda megy, beadja, és utána mondja, na jó, kész, nem tudtam semmit. Tehát ez is komoly.
feel for the narrator to become the narrated? Very awkward. Oh, where'd he go? Sor van. I'm done. Take your shit and leave. I'm requesting the Uber right now. Would you like some gum? No. Bitch. Put your hands up! And they stay there! And they stay there! És előtte. I always take a good picture. Ez az a srác, amik minden képen jól jön ki, és a másik hiába próbál akármit. Megkapta a kutyától a fiút. Na jó, erre nem volt szó. Alright, put it on. Tell me what you hear. Dogs. Cat. Na jó, ezt se tudtam kibírni, amit Duska majd. Mit kapott? Szegény cipő. És a kutyának tartották a színvonalat. Ez így durva. Így a haján. Nem tudom, én egy kicsit így ebben a szívben nem tudom már, rosszul érzem magam. Ki kell dobjam, nem értem. Inkább állok lábon. De most komolyan. Na jó, állj, ezt nem láttam. Baby, can't you see I'm calling? Egész nap azt csinál. Jú, ezt láttam. Yeah. This song is called What I Want for Christmas. Na, még egyszer, nem tudom miért jelent meg. Kinyírlak. Várj, csak nekem tűnt, hogy nem volt ott hang. Hello. Storytime. The young man sat there drinking his grape juice. I am a god, Brandon. You will bend to my will. Go ride your camel! Go steal some shit. Go blow some shit up! Okay. Oh shit! Oh. Hey, Frank. Ja, és lelövi. Leesik. Nem, mégsem. See you, bitch. Ow, David! Stop fucking following me. Jimmy? David? Oh my gosh! Today you meet your worst nightmare. El cucuy. No. Chupacabras. No. Donald Trump. Seriously. This is it. Hát... A nagy... Aj, nem. Skiddly down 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 down. Senki se élvezte, csak ő. It's a boy. Let me just cut off the umbilical cord. Sorry, you just cut off his penis. It's a girl. Újra pisi. Dude, are you fucking pissing on me? I would never cheat on you. Just friends. I'm gonna go to the bathroom. I'll come with you. She has a boyfriend. She'll wake up in a bit. Her. Cruising down the street in my 6'4", jocking the bitches. Na, elvitték szegénynek a varázs szőnyegét. Oké, akkor lássuk tovább ezt a érdekes kis videót. I have a boyfriend. What? Let's go to McDonald's. Kivették a pénzt, és elmentek. Várjatok egy kicsit. Where's my phone? It's on my dad. Is that a line? Yep. My new wallpaper. Oh shit. Do you know how fast you were going back there? I would have gone faster, but you stopped me. You're going to jail, boy. I'm sipping on you like some fine wine though. And when it's over, I personally run. Mário.
picture? Sure, why not? I'm in of us. What? What? A másik megkér, hogy csináljon egy képet neki, és odaáll ő. Ez azért, hogyha ott lettél volna, biztos nem Sup, dweeb? értelme volt. I'm out here. I'm in these streets. You feel me? Chill. So is it any wonder people are afraid of equality? Equality! Várj. Én ezért kaphatok copyrightot. És igen, azt hiszem, ez is a videónak a vége. Tehát tudom, ebben a videóban egy kicsit keveset rögtem, de nem is volt nagyon mit, de hát tényleg az a lényeg, hogy bírt kinevetés nélkül, tehát én ki is bírtam, úgyhogy még kommentáltam is alá egy kicsit mondjuk, de mindegy. Oké, tehát, hogyha akartok ilyen videókat még a továbbiakban is, akkor ne felejtsétek jelezni egy olyan like gombbal, tudjátok, ami így van, és ja, nem nehéz megnyomni, tehát komolyan. És még azt is meg akarnám mondani, hogy gyertek, gyűjjünk össze 800-an, mert ahogy észrevettem, már vagyunk 790-en, tehát még 10 ember jöhet, tehát igen, még 10 ember, és akkor meg lennénk 800-an. De nem is akarom tovább húzni ezt a szót, hogyha még akartok ilyen videókat, és akartok engem támogatni, akkor ne felejtsétek megnyomni a subscribe gombot, és feliratkozni a csatornára is. Sziasztok!